Köszöntöm Önöket, a Pécs TV híradóját látják, főbb híreink néhány mondatban. Kész látványtervek, az új vásárcsarnok építése a tervek szerint halad. Visszakerült a kávéfőző burkolat, ismét látható a Kaflisban megismert herendi porcelán héj. Sűrítik a járatokat, a tükebusz az utasszámhoz igazítja a munkába álló buszok számát. Megjelentek az új látványtervek a hamarosan épülő pécsi vásárcsarnokról. A nyáron elindult több mint 3 milliárd forintos beruházással egy teljesen új, modern vásárcsarnokot építenek a belvárosban. A kivitelező cég jelenleg alapozási munkálatokat végez, amelyek a járványhelyzet miatti nehézségek ellenére is ütemterv szerint haladnak. Az energiatakarékos létesítmény tetejére napelemes rendszert építenek, és az épület külső kialakításában is korszerűbb lesz elődjénél. Az új vásárcsarnok merőben más lesz, mint a régi, mint funkcionalitásban, tehát helykihasználás szempontjából is, mint működés szempontjából is. Ugye teljesen szétvált a tervezés során is a gazdasági funkcióknak, a feltáró funkcióknak, illetve a lakossági vásárlóknak az útvonala, az elhelyezkedése, tehát maga a gazdasági funkció, a feltáró funkciók déli irányból egy teljesen új gazdasági udvaron keresztül és egy hátsó folyosón keresztül közelíthető meg maga az épület, északi irányból, illetve több bejárat, tehát nyugati irányból is maga vásárlók tudnak az épületbe belépni. A csarnok épületében nem kizárólag az őstermelőknek és az árusoknak biztosítanak helyet, hanem több kiadó üzlethelyiséget is kiépítenek, ezzel pedig nem csak a helyi cégeknek és vállalkozásoknak kedveznek, hanem a pécsieknek is, hiszen több büfé, kávézó és pékség is helyet kap majd a vásárcsarnokban. A beruházás részeként egy 58 egységből álló hűtőkamrát alakítanak ki, és a csarnok épülete mellett 47 új parkolóhelyet is létrehoznak a vásárlók számára. Külön cél, hogy a helyi termelőknek egy külön részt adjunk majd az elárusító helynél, illetve maga a többi funkciók, ugye a hajótól dél irányba található kiszolgáló helyiségekben lesznek majd elérhetőek. Az épülethez kapcsolódik majd külön parkolóhelyek kialakítása az épület kereti oldalán, illetve, hogy említette, maga gazdasági funkció, gazdasági parkolók egy zárt területen kerülnek kialakításra. Ha az új vásárcsarnok építése a későbbiekben is a mostanihoz hasonló ütemben halad, akkor 2022-ben már az árusok el is foglalhatják új helyeiket. Jóvá hagyta a kormányhivatal a pécsi járatsűrítési tervet. A Tükebusz ZRT október közepe óta 15 járműre szerelt utasszámláló okoskamera segítségével gyűjt adatokat a járművek kihasználtságáról. A mért utasszámok alapján a jelenleg érvényben lévő őszi menetrendhez képest a közlekedési társaság járatsűrítést rendelt el. A 2-es és 4-es vonalon az utasforgalom alapján tartalék járműveket indítanak az unánvárosi végállomásról. A nagyobb foglalkoztatók felé közlekedő járatok forgalmát folyamatosan vizsgálják, és ha járatok utasszáma indokolja, növelik az indított járatok számát. Fentieken túl a Tükebusz ZRT egyeztetéseket kezdeményezett a PTE klinikai központjával. Az utazási igényeket követő felmérés alapján szükség szerint újra elindítják a dedikált egészségügyi dolgozói járatot a jelenlegi menetrenden felüli járatként. Este 8 után azonban változatlan marad a menetrend. Azok a munkavállalók, akik este 8 óra után indulnak otthonukba a munkahelyükről, vagy munkájuk este 8 óra után kezdődik, a Tükebusz ZRT járataival továbbra is a megszokott menetrend szerint utazhatnak. A menetrendekkel kapcsolatos változások a társaság internetes oldalán olvashatóak. Hétfőn reggel vízrendezéssel összefüggésben burkolatjavítási munkálatok kezdődtek a görbedülő Nagyszkókói út kereszteződésben. A Biokom tájékoztatása szerint a munkavégzés során félpályás forgalomkorlátozásra lehet számítani a csomópontban, de ideiglenesen pár perces teljes útlezárás is lehetséges. A forgalommódosításokat táblákkal és egyéb közúti jelzésekkel segítik. A munkát várhatóan december 4-én fejezik be, ám az időjárás és a műszaki feltételek miatt kisebb késéssel is számolni kell.
Itt állunk a Király utcában, azelőtt a cukrászda előtt, amelyik Magyarország első cukrászdája volt. Itt volt látható egykor az a herendi porcelánból készült kávéfőző burkolat, ami egy kávégépet rejtett a vendégek előtt. Hosszú idő után ismét láthatják a pécsiek a Kaflis régi kávéfőzőjének herendi porcelán burkolatát. A jellegzetes mintájú porcelánnak több mint 10 éve nyoma veszett, nemrégiben azonban eladásra kínálta egy magánszemély. A burkolatot egy névtelen adományozó vásárolta meg, és a városnak ajándékozta. A hírről Pécs alpolgármestere számolt be közösségi oldalán. A város vezetése úgy döntött, a KVG burkolatot a Pécsi Várostörténeti Múzeumban állítják ki, szerintük ennél jobb helyre nem is kerülhetne a pécsi rekje. Kicsit ráférne a ráncfelvarrása a kiállításra, de a tárgyak, meg a millió, meg a ház maga, meg a, tényleg az ókortól mostanáig tartó helytörténeti kiállítás, ez csodálatos. És van is egy kávéházi szeglet, úgymond, vagy egy kávéházi rész a hátsó termekbe. Szerintem ott nagyon jól fog mutatni ez a felújított herendi kávéfőző burkolat. A kávéfőzőgép burkolatot a napokban veszi át a múzeum. Amint a járványhelyzet engedi, a híres erekjét a Főmalom utcában megtekintetik a látogatók. November 14-én szombaton este a pécsi tévétorony kékszínű díszkivilágítást kapott a Nemzetközi Diabétesz Világnap alkalmából. A világnapot 1991 óta tartják az Egészségügyi Világszervezet és a Nemzetközi Diabétesz Szövetség javaslatára az inzulin felfedezőjének születésnapján. A cukorbetegség két típusának egyike minden tizedik felnőttet érint a WHO adatai szerint, és meredeken emelkedik a cukorbeteg gyermekek aránya is. Fontos tudni, hogy egészséges táplálkozással, rendszeres testmozgással, a normál testsúly megtartásával és a dohányzás mellőzésével a kettes típusú, azaz a felnőtt korban kialakuló cukorbetegség megelőzhető vagy késleltethető. Bezárt a pécsi óriás kerék. Október közepén nagy várakozással figyelték a pécsiek a Lánc utcai rendelőintézet előtt épülő hatalmas, 50 méteres óriás kereket. A nyitást követő napok sikere azonban gyorsan visszaesett, és a koronavírus járvány miatt bevezetett intézkedések miatt a tulajdonos úgy döntött, nem gazdaságos tovább üzemeltetni a látványosságot. Az előzetesen megegyezett időpontig, azaz májusig azonban Pécsen marad az óriás kerék. Ha addig enyhülne a járvány terjedése, ismét várják a gondolákban a látogatókat. Sajnos ugye nagyon nehéz ott betartatni az emberekkel a távolságot is, és hogy így talán mi is hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy minél kevesebb beteg legyen a vírussal kapcsolatosan. A bevételünk is igaz, hogy jóval alácsökkent, de nem ez volt a fő célunk, nem ez miatt zárva az óriás kerék, hanem a vírusra való tekintet miatt. Sporttal folytatjuk, sorsoltak a MOL labdarúgó magyar kupában, a PMFC hivatalos weboldalán tájékoztatta a szurkolókat arról, hogy a 8. fordulóban a szombathelyi haladást fogadhatják a Stadion utcában. A korábbi kupamérkőzéseken alacsonyabb osztályban lévő együttesek ellen léptek pályára a pécsiek, most viszont a szintén másodosztályú haladás érkezhet városunkba. A csapatok utoljára szeptember 13-án találkoztak egymással a Mercantil Bank ligában. Itt egy kiegyenlített mérkőzésen 0-0-ás döntetlen született a játékidő végén. A találkozó időpontja egyelőre még kérdéses, minden bizonnyal február közepén játszhatnak egymással a felek, amennyiben a járványhelyzet engedi, ismételten nézők előtt. Híradónk végén néhány szó az időjárásról. A hétfői hidegfront szelet és erős lehűlést hozott. Az esti órákban nyugatról csapadék is érkezhet. Az esti órákban emiatt 6-8 fokot mutatnak csak a hőmérők. Kedden napközben többször is feltűnik a nap az égen, esőre emiatt nem számíthatunk, de jelentős felmelegedés sem várható. A levegő hőmérséklete kedden 11 fokig emelkedik majd. Önök a Pécs TV híradóját látták, köszönjük megtisztelő figyelmüket. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor várjuk Önöket. Vigyázzanak magukra és egymásra. Viszontlátásra!